Görgessünk végig 200. Ez a kedvenc csatornád, nem? Amúgy iratkozz föl. Hogy Autó 2? Nem, mert a Dingo Moto, az csak az egyik mappám. Én feliratkoztam. Igen? Nem tudom, hol van ez a videó, de úgy megy ez az ember, hogy nem igaz. Ott van. 328 kupa injektor, faszom. BMW. Ez ugyanaz, nem? Nem. És olyan szebb a képe? Nem tudom, hogy melyik az, de az az ember az egy állat. Ez 318 IS. Turbós? Turbós? Ez az, úristen. Kapcsolod le a fényt. Nem. Látod kicsit? Hát mennyivel megy a kocsi? Jó, most pörög a kerék, de itt nem. És 100-zal. Nézd meg milyen úton? Nézd meg milyen úton megy 100-zal? Olyan, mint te. Fasz. Hát 130-al szoktam. Bász, kicsit Ez egy kell. olyan Hoppá! Ez egy olyan vastag szerpentin, mint Szentlászló lehet. 100-zal. Nem fél. A szembe jövöttől sem. Ez valószínűleg nem elsőre megyik. Biztos túl jogsírt gyakorol. De szerintem a rutin vizsgára, vagy a kresszre volt. Már nincs rutin vizsgára. Tényleg? Ha egyben van. Nem mondod. De. Ja igen, és ilyen parkolókba kell csinálni az én szarságokat. Hát tényleg, múltkor mondta a Tomacsok is.